csend, a csendre vágyom én, hogy hallható legyen, ki vigaszt küld felém. Valaki hív, valaki vár, valaki hang nélkül beszél. Tyűha! Hát, nagyon köszönjük Leventének ezt a dalt, megérintett. Én meg bevallom nektek őszintén, hogy egész nap teljes felfokozottan lázban égve készültem a mai esténkre, és ugye ez nagyon jó hangzik, hogy egész nap ma, mert nem egész nap, hanem azért ez egy több éves projektnek nem tudom, hogy záró rendezvénye. Én szerintem még mindig nem lesz vége, szerintem még tovább lehet pördíteni, de Leventének nagyon köszönjük. És akkor most ugye puskáznom kéne, nem írtam föl, pedig ide szoktam felírni, hogy ki mindenkinek lehet itt megköszönni azt, hogy mi ma itt lehetünk. Egyszerre is a legfontosabb ugye a gyerekeknek, akikkel együtt dolgozhattunk elég komolyan. Megköszönjük magának a Szifonnak, a közösségi térnek, ahogy befogadott bennünket. Immáron meg sem tudom számolni hanyatszorra. Kismártonnak, aki vezeti ezt az intézményt. Nagyon szépen köszönjük a 9. osztálynak a mai szendvicseket, amiket ők készítettek kreatív módon. Remélem, hogy rájuk néztek majd. Nagyon szépen köszönjük, és ki kell emelnem egy embert, az pedig képzétek el a férjem. Van férjem. Istvánnak, aki egy gyönyörű kiadványt készített nem csak erre az alkalomra, hanem már 2 évvel ezelőtt is, és nagyon odaadóan mindig odafigyel, plusz örömöt okoz még mindannyiunknak, mert még ajándékok is vannak itt ezen az asztalon. És köszönöm, akik eljöttek a mai nap különben, és tiszteletüket teszik, mert nekünk ez egy nagy öröm, amikor megtisztelnek bennünket, felnőttek mondjuk, vagy kortársaink, és megnézik ezeket a képeket, amiket egy nagyon-nagyon jó kis tőserdei táborban készítettünk. Hozzátartozik az, hogy minden álma a diákoknak, nem az alkotás az oké, csak hogy együtt legyünk velük, és nem 12 órában, vagy nem abban a 45 perces órában, amit adott nekünk az ég, hanem több időt, 24 órában reggel lássanak, hogy nézek ki reggel kócosan, azt, hogy milyen jó kávét tudok főzni, tehát, hogy ezek kellenek ahhoz, hogy ezek a barátságok, ezek tovább épülhessenek. És itt van mellettem egy nagyon fontos személyiség, Zsuzsi, aki ezt a kiállítást nem is kellett gondolkodni rajta, hogy kinyissa meg, egyértelmű volt, hiszen ő az anyukája ennek a projektnek, és fel szeretném kérni nagy-nagy szeretettel Danyi Zsuzsit, hogy nyissa meg ezt a kiállítást. Ilyenkor szokták azt mondani, hogy nagyon nagy megtiszteltetés, és egyébként tényleg az. Szóval aki ismer, az tudja, hogy milyen sok színű az életem, és hogy hány területen vagyok érintett, vagy vagyok jelen, és pont a közelmúltban ennek hangot is adott a közösség, de mégis azt kell mondjam, hogy azért vannak kivételes helyek és kivételes emberek is, és szerintem ez ugye lejött a több mint 2 év alatt, amióta együtt dolgozunk Edinával, hogy ő és a tanítványai abszolút kivételesek számomra. Ahogy az ember fölött telik az idő, és belül fiatal marad, de azért mégiscsak szembesül azzal, hogy mennyi minden zajlik körülötte, olyan sok minden átértékelődik benne, és hát a legnagyobb konklúzió, amire előbb-utóbb szerintem mindenki rájön, jobb, ha hamarabb, de ha később, az sem baj, hogy a legértékesebb dolgok az életünkben azok a kapcsolataink.
kapcsolat pedig nagyon-nagyon sokféle lehet, mert fűz bennünket mondjuk a szüleinkhez, gyermekeinkhez, barátainkhoz, de ezen kívül is vannak olyan elképesztően értékes és tápláló kapcsolatok, amik egy pillanat alatt jönnek létre, és soha többet nem múlóan értéket képviselnek az életünkbe, és vannak olyan mély pillanatok, amikor ezekbe kapaszkodni lehet. Igen, egyébként mondhatom, hogy kapaszkodni lehet, és erőt lehet belőle meríteni. És hát ha valaki nem tudná, akkor elmondom, hogy amíg a televízióban kulturális szerkesztőként dolgoztam, egyszer csak rácsodálkoztam Páncsics Edinára, felhívtam, szeretnék egy riportot, persze jön, elém állt, mosolygott, és úgy megvett egy életre. Úgy belelökte a kapcsolatát a szívembe, és az, amit ő képviselt lelkileg, emberileg, a tanítványai is általa, és ő a tanítványai által, az valami egészen elragadó volt számomra. Tehát, hogy soha többet nem tudtam ezt elfeledni, elmenni mellette, és nem is volt kérdés, ezt is elmondtam sokszor, hogy amikor arról volt szó, hogy képviselnie kell a Budapest Corvinus Soroptimist Klubnak Magyarországot egy ilyen nagyon-nagyon fontos eseményen, mint a berlini fal lebontásának 30. évfordulója, akkor nem tudtam másra gondolni, mint rá és az ő gyerekeire. És ehhez még hozzátartozik az a nagyon-nagyon fontos dolog, hogy én az a furcsa jószág vagyok, aki elképesztően és a végletekig hisz a fiatalokban. Mindig föláll a hajam attól, hogyha bárki bármilyen módon minősíti vagy lehúzza őket, mert mindig erőteljesen és talán nagyobb lendülettel, mint kellene, szoktam hangsúlyozni, vagy fölteszem a kérdést, hogy kezit csókolom, ki nevelte a fiatalokat? Tehát jelentem tisztelettel, ha reklamálnánk, akkor mindig előbb nézzünk magunkba. Ez az egyik. A másik meg az, hogy mindenkit arra ösztökélek, hogy nyissa már nagyobbra a szemét. És lássa már egy kicsit másképp is, vagy úgy tolja csak azt a szemellenzőt egy picit félre, hogy mennyi minden van ezekben a gyerekekben. Szóval engem mindig elvarázsolt a tehetségük, az a fajta gondolkodás, ami soha nem lesz egyforma, és egy új generáció mindig más lesz, és mondhatjuk, hogy bezzeg a mikorunkban, de mezzeg a mikorunkban ők nem éltek, mi meg nem éltünk az övékbe, teljesen más impulzusok, hatások érték őket, ugyanazzal a kemény megküzdéssel kell felnőtté válniuk, mint nekünk. Az ő életüknek ez a súlya, a miénknek az volt, de nem értékesebb egyik a másikánál, és belőlük is pont olyan értékes emberek lesznek, mint ahogy belőlünk lehetett. Úgyhogy nagyon-nagyon szeretem azt, hogy ők vannak, hogy alkotnak, és hiszem azt a hangot, amivel meg lehet őket szólítani, és hát Edina többek között azért is olyan kedves nekem, mert ő ismeri ezt a hangot. Úgyhogy, ha tehetném, akkor körbe szaladgálnék vele a világba, és mindenkinek megmutatnám. Így kell. És nyilvánvalóan, hogyha megfelelő a hang, akkor annak ilyen eredménye van, vagy eredménye volt Hófban. Nem tudom, hogy lesz-e még hasonlóban biztos nem, vagy hasonlóban igen, de ugyanolyan élményben részem, mint amikor egy történelmi eseményen úgy lehet ott az ember, hogy ezeknek a fiataloknak a lelke találkozott az ottani emberek lelkével, hogy megfogták innen Szolnokról valami gyereknek a gondolatát, érzését, és hazavitték, és fölakasztották a szobájukba, és minden nap arra ébrednek, hogy azt nézik, mert amikor ránéznek, akkor eszükbe jut a saját sorsuk, a saját fiatalságuk, vagy a nagymamájuké, meg ezé a magyar gyereké, akit megvettek. Tehát nem nagyon látok, vagy tudok ennél szebb dolgot. És igen, nagyon boldog vagyok, hogy még mindig történnek dolgok, és nagyon boldog vagyok, hogy ekkora sikere volt, és hogy a Budapest Corvinus Klub tényleg egy emberként mindenki mindent beletett abba, hogy ez menjen, hogy az eredménye megszülessen, hogy fordítottak, pályázatot írtak, és minden egyebet, és hát ennek
tulajdonképpen látjuk az eredményét, de én azt gondolom, hogy jóval túlmutat ez azon, hogy most megszületett egy pár festmény, vagy megszületett akkor egy pár festmény. Ezek a gyerekek, nagyon remélem, megtapasztalták azt, hogy igenis vannak felnőttek, akikben lehet hinni, hogy igenis látjuk bennük az értéket, és igenis érdemes mindig valamit megmutatni a lelkünkből. Mert nem ciki, akkor se, ha nem úgy sikerül, akkor se, ha 3-nak nem tetszik, de 1-nek igen, már megérte. Szóval, kedves fiatalok, ne adjátok föl az álmaitokat, nincs olyan, hogy megvalósíthatatlan. Erről hosszabban tudnék mesélni, de a kis regényt azt nem most fogom megírni, hanem csak szeretettel gratulálok, és továbbra is mindig mindenben igyekszem majd Edina, meg a csapata, meg a fiatalok mellé állni. És hát mennyire jó volt ez az ének. Az egy dolog, hogy nekem ettől bömbölni kell, de ez a van még remény, ennél jobb szót nem tudok elképzelni. Olyan a világ, amilyen. De a remény attól van, hogy mi éltetjük. És erre biztatok mindenkit, hogy ezt éltesse tovább, és a felnőtteket arra, hogy támogassa a fiatalokat meg arra, hogy keressék az utat, mert érdemes. És akkor most engedjék meg, mert hogy itt ugye sok minden történt. Jaj, egy nagyon fontos dolog, ugye? Ha valaki nem tudná, akkor azért elmondom, hogy az a csoda, amit megvalósult ebben a több mint 2 évben, olyan szinten járta be a nemzetközi világot, ha máshol nem, legalább a Soroptimist International csoportjai között, hogy egy évben körülbelül, ha jól tudom, 5000 projekt születik. Csak az Európai Föderáció keretein belül. Ebből az 5000-ből, ha jól tudom, olyan 100-150-et küldenek be egy pályázatra. És mi ezt a falprojektet beküldtük. És olyan szinten varázsolta el azt a több ezer hölgyet, hogy ez a falprojekt, és a ti alkotásotok, és a ti érzéseitek, és minden, ami ebben benne van, elnyerte az Európai Föderáció fődíját, ami annyit jelent, hogy nem csak abban az évben, de 2 évre visszamenőleg, tehát nyugodtan fogalmazhatunk úgy, hogy 10 000 projekt közül a legjobb volt. Úgyhogy én most egy nagy tapsot adnék a fiataloknak ezért, és Edináéknak is. És soha az életben meg nem tudom köszönni azt, amit én ezáltal kaptam, amit tőle kaptam, és soha nem tudom megköszönni és meghálálni Edina és Zoli munkáját, és Istvánt, aki mindig támogatta ezt az egészet. Úgyhogy mindig csak ilyen apró dolgokat tudunk adni, úgyhogy most szeretném kérni őket, hogy 2-en jöjjenek ki, és szeretnék bemutatni 2 kiváló embert, a Budapest Corvinus Club előző elnökét, Merényi Krisztinát, aki teljes odaadásával végigvitte, és Jakab Melindát, aki pedig most is itt van jelen, és ugyanúgy támogatásával és munkájával segítette, de ettől kezdve pedig ő támogatja majd, ha bármiféle dolog történik. Úgyhogy mind a 4-en jöjjenek ide ki, mert van egy picike meglepetésünk. És akkor át is adom a szót a hölgyeknek. Sok szeretettel köszöntünk mindenkit, itt most 4-en vagyunk jelen a Soroptimist Klub képviseletében, és hát a fiataloknak tényleg lenyűgöző, amit alkottak, és ez tényleg körbejárta egész Európát, és teljesen el vannak ájulva, hogy mit hoztatok itt létre, és még nem is tudják a folytatást, mert erről is fogunk a nyári tábornak az alkotásairól hírt adni. És tényleg remélem, hogy nem itt maradt abba az együttműködés, hanem lesz még a más projekten is, de lesz még együttműködés és folytatás. És ezúton szeretnénk megköszönni a 2 felkészítő tanárnak is nagyon nagy segítségüket, odaadó munkájukat, és tényleg azokat az energiákat, amiket mozgósítani tudtak bennetek, hogy ilyen csodálatos alkotások szülessenek.
ez tényleg nekik köszönhető, úgyhogy szeretnénk egy elismerő oklevelet átadni nekik, és nagyon-nagyon köszönjük. És hozzá egy kis ajándék. Ami nem annyira maradandó, meg Nagyon szépen köszönjük. És ilyenkor szokták azt mondani, a kiállítást megnyitom. A csendet kérem én, ha bántó már a zaj, és túl sötét a fény. Valaki hív, valaki vár, valaki hang nélkül beszél. Jöjj, a holnaptól ne félj, bár fenyeget még az éj. Ha közel a hajnal, jöjj, a holnaptól ne félj, már csitul a szenvedély, és győz a józanész. Ha közel a hajnal, jöjj. Hát engedd, hogy halljam a szót, a békéltetőt, a vigasztalót, és engedd, hogy érezzem én, hogy van még kiút, és van még remény.